jól kezdtétek a mérkőzést, az első pár percben sikerült 2-3 gólos vezetésre is szert tenni. Aztán az ellenfél gyors indításokból megfordított az eredményt, és akkor már ők vezettek 3 góllal, és ezután talán végig már csak az eredmény után futott a csapatod. Miért jött ez a töréspont a játékosaidnál? Nem igazán tudom a miértjét. Én azt láttam, hogy igazából nem vagyunk felpörögve a mérkőzésre. Nem tudtuk azokat a dolgokat és azokat a játékainkat játszani, amiket szerettünk volna. Nem vettük észre az embereket üres helyben, tehát a kibállós nem úgy teljesített, ahogy szerettem volna. Illetve a lövők sem. Tehát a lövők sem. Nem találták el a kaput. Mondtam, hogy fölfelé lőjenek a kapusnak, mert az ellenfél kapusa félmagastól lefelé nagyon jól véd. Erre szétlőttük a kezét meg a lábát. Igazából zicserek tömkelegét hagytuk ki. A védekezésbe nem segítettünk be. Nem, egész egyszerűen én igazából azt vettem észre, hogy nem nagyon tudunk küzdeni a mai mérkőzésen. Második fél időre nem volt nagy a különbség, hiszen csak 2 góllal ment el a tököl. Én vártam azt, hogy a védelem egy kicsit fölkeményedik, egy kicsit fölveszik a mérkőzés ritmusát, de ha jól láttam, ez nem nagyon történt meg, és talán nem miatt is bátorodott fel az ellenfél, hiszen talpról szétlőtték az Enikőt a kapuban. Jól láttam ezt? Igen, én azért azt gondolom, hogy addig, amíg az Enikő fent volt, azért eléggé úgy próbálták megoldani, tehát úgymond az Enikő is fogott egy-két labdát. Azért ezt hozzá kell tennem, nem az ő védelmében mondom, hogy ő emelkedéssel, illetve hát nincsen jól, tehát egész mérkőzés folyamán nem érezte jól magát. Hogy így kellett azért védenie, azért is kellett a végén lecserélnem, és sajnos ez a csere sem hozta meg azt, amit szerettem volna, és így az ellenfélhez nem, hogy felkúsztunk volna, hanem az ellenfél ment el jobban tőlünk. A második fél időben én azt gondolom, hogy a játékunk az megint szakadozott, akadozott, nem ment ki az emberek kezéből a labda, egy-egy játékos akarta megoldani a helyzetet, nem csapatszinten, és én azt gondolom, hogy itt voltak azok a problémák, amikben hibáztunk. Következő mérkőzés egy papírforma szerint nektek kedvező mérkőzés lesz, hiszen a Dunaújvárosi AC látogat el hozzátok. Gondolom ez nálatok azért egy kötelező győzelem lenne, legalábbis így állított ki a csapatot szerintem. Mire lehet számítani? Hát én mindenféleképpen nyerni szeretnék, mert akkor közele tudunk kerülni a középmezőnyhöz. Mindenféleképpen azt szeretném, hogy megnyerjük, de ez nem csak rajtam múlik, mert hogyha vannak olyan játékosaim, akik nem teszik oda magukat, akkor én azt gondolom, hogy ez kevés lesz. Köszönöm szépen!